Elmondom most, hogy kérdez a szemed, jó benned hinni. És menni előre, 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 és menni előre. Tele vagyunk kétségekkel. Igen, igen. Én nem ígérem, hogy a Másik gond madám mind kell. kikerül, de figyelek rád, és ami fontos, sikerül, ó igen. Igen, igen. Ó igen. Igen, igen. Én nem tudok állni, ha léphetek is érted. Tudom, hova megyek, és veled oda érek. Ó igen, ó veled igen. Igen, igen. Ha el kell számolni az országnak, hogy mit csináltunk 4 év alatt, akkor mit mondunk? Semmit. Igen, igen. Magyarország, Magyarország. Lesznek tüntetések. Lesznek. Lehet tüntetni a parlament előtt. Előbb-utóbb megmondják. Én nem állítom, hogy elállítom az esőt, de az ernyőt fölé nyitom, ó igen. Igen, igen. Ó igen. Igen, igen. Én nem vethetek könnyű szívvel szelet, ha vihar sodor. Én nyújtok kezet, ó igen. Ez botrány. Igen, igen. Ó, igen. Igen, igen. Én nem festhetem át neked az eget, de építek egy utat, és elhordom a hegyet. Ó, igen. Gyerünk a 200 át. Igen, igen. Ó, igen, igen. Ó, igen. Igen, igen. Amit meg lehetett csinálni az elmúlt 1 hónapban, azt megtettük. Amit az azt megelőző hónapokban titokban meg lehetett csinálni úgy, hogy nehogy a választási kampány utolsó heteiben előkerüljenek olyan papírok, hogy mire készülünk, azt megtettük. Nincsen sok választás. Azért nincsen, mert elküldtük. Nem kicsit, nagyon. Európában ilyen böszmeséget még ország nem csinált, mint amit mi csináltunk.